Tehát üdvözlök mindenkit a mai videóban. Ma locsolni fogunk. Fogjuk locsolni az előző videóban átültetett 2 Monstera Deliciosát, illetve még locsolni kell egy pár növényt, illetve a gyökeresztetéseimet is le fogjuk csekkolni, hogy milyen állapotban vannak. Ezt még ha nagyon szükséges, akkor még locsolgatunk majd pár növényt. Ezt a zöld növénytápoltatot fogom használni. Őt most próbálom ki először. Ezelőtt nem ilyen márkáját vettem. Nagyon kíváncsi leszek, hogy milyen lesz. Ő ugye kifejezetten csak ilyen zöld szobanövényekre van. Úgyhogy szerintem igazából kezdjük el, és nézzük, hogy miket locsolunk meg, és én hogyan szoktam locsolni. Mivel nekem nincsen még sok szobanövényem, ezért mindig egy ilyen 5 literes locsolókannát szoktam teletölteni vízzel, de is, hogy teljesen a tetejéig van, és ebbe fogok belerakni, hát meg kell nézni, hogy pontosan erre mennyi van ráírva, ugyanis nem tudom, azt mindjárt olvasom. Vágunk meg róla egy képet, azt írta, hogy 3 literhez vízhez kell fél kupaknyi ilyen szár, és mivel ez 5 literes, azért szerintem én egy teljes kupakot így bele fogok küldeni, illetve nyáron havi egyszer kell használni, télen pedig havi 2-szer, de ez általában mindegyik ilyen tápadatnál így van igazából. És akkor szerintem itt van a kezemben a kis locsolókanna. Menjünk is az elsőhöz, ami ugye a 2 Monstera volt, amit a múltkor átültettünk, ez itt vannak a hálószobában. A hálószobában van egy ilyen mini dzsumbúj, ő volt az a 2 Monstera, ugye? Őket először megnézem, és utána ezeket is átnézegettem, hogy itt pontosan mi történik, és főleg ezt szeretném tudni, hogy itt mi történt. Úgyhogy őket mindjárt megnézzük. Neki, ugye, a kisebbiknek ő az új babalevele, viszont nagyon le van konyolva, innen jöttem rá, hogy ezt most már ideje meglocsolni, illetve a másiknak is, ezen a hátsó szárán jön itt majd egy darab levél, viszont igen, mivel nem locsoltam meg őket, ezért hát nem nagyon akar kifejlődni az a levél, úgyhogy ezt most gyors megtesszük. Egyik alatt van ott egy ilyen tálka, legalább egy 2-3 centivel nagyobb, mint amekkora maga a cserép. A monsterákat, de igazából minden növényemet felülről locsolom, és annyira megködöm, hogy alul kifolyjon belőle a víz, és akkor még áll a vizében egy jó, hát egészen addig, amíg maga a növény vissza nem szívja. Ha egy 2 nap után is még ott van az a víz, akkor ki szoktam menteni, már biztos, hogy nincsen szüksége a növényünknek. Most igazából is pakolhatnék innen, de szerintem nem fogok. Igazából csak így odaöntöm a növénynek, aztán majd kifolyik alul ez a tápolgatos víz. Na, elpakoltam végül, hogy egy kicsit jobban lássátok. Ugye csak szimplán beletöltöm a vizet, ami fel nem szívódik, és ott alul már nagyon szépen jön is ki a víz. Sőt, már lehet kicsit sok is lesz, és ki fog futni. Igen, ez ki fog futni. Nem baj, feltöröljük, és mindjárt visszajövök. És ő ugye ő a legnagyobbik. Őt is így jól megküldöm, össze megvárom, hogy ez kifolyjon alul, ha kell neki. Jó, még nem jön víz, ilyenkor nyomom még neki tovább. Ott már jön is a víz. Elég kicsit csúnyán néz ki ez a tál, de mindegy. És ilyenkor már nem felülre szoktam, hanem alulról még beleöntök neki egy keveset, így, és akkor ez szépen föl fogja majd a növényünk inni. A növény, ő ugye egy kávénövény, kávéfa, őt is nagyon meg kell locsolni. Őnek is így fogom, őt át szeretném majd ültetni, de nagyon félek, mert ez ilyen nagyon vékony szárú növényeknél, mint amilyen ő is, mindig meggyűlik a bajom, és mindig meghalnak az átültetés után. Úgyhogy vele nagyon nem merek még mit kezdeni. Benne is már szépen jön ki a víz, és ezt ő is vissza fogja inni. Úgyhogy őt egyelőre még szeretném ebbe hagyni, így is mit már hozta a kis baba leveleit, illetve itt is hoz ugye egyet, úgyhogy szerintem ő jól van így. Illetve ezt a fotózt is meg fogjuk locsolni, és nagyon száraz. Na, őt viszont nem félek átültetni, őt át is fogjuk ültetni, viszont egyszerre akarom majd egy másik növényen átültetni, úgyhogy ezzel most még várok, mert nem hiszem, hogy most lenne rá időnk.
Illetve, ha valakinek van tanácsa, fogalmam sincs, hogy ő milyen növény, de konkrétan így ki tudnám szedni a földjéből, így egybe az egészet. Már át van ültetve ilyen minőségi táptalajba, állandóan vizes, tehát nem értem, hogy nem rohadnak a gyökerei, teljesen jól el van a növény, és egyszerűen sose szárad ki a földje, úgyhogy én nem tudom, hogy ez mit csinál, hogy csinál, de ha valakinek kell egy jó kezdő növény, ilyet vegyen, ugyanis ezt én nem tudom kinyerni. Jó, hogy most van egy száraz levele, de szerintem az elmúlt 4 hónapban ez az első száraz levele, és így ennyit. Tehát olyan szinten jól el van, hogy az már kicsit ijesztő. És tényleg állandóan csak vizes a talaja, és semmi más nem csinálok vele. Úgyhogy őt nagyon tudom ajánlani. Megkapcsolom. Már. Neki is még beleférne szerintem egy keveset, így. És akkor ő is megy vissza a helyére. Ő ugye már egyébként egy ilyen futópálcán van, de már lassan váltam is neki az újat. Ugyanis itt már ez a 2 új kis levélke, ez itt már túlnőtte magát ezt, úgyhogy ő belőle és az összes többiből, ilyen potoszból, amin van ilyen növesztő karó, belőlük mind ilyen hatalmas, moszpólos, futó növényt szeretnék majd csinálni. Következő kalandorunk az ő lenne, ő kim volt az előtérben, viszont amióta beütött a hideg, azóta nem tetszik neki, és volt is egy levele szerintem, hogy meg van égve, vagy nem tudom pontosan most hol van. Ő rettenetesen gyorsan nő, tehát én ilyen gyorsan növő növényt még életemben nem láttam egyébként. Konkrétan 2 hete van benne ez a karó, ez ugye, akkor volt, hát valahol itt a növény vége, tehát ezt így direktben így úgy kellett nehezen így ide így felfűznöm, ez akkor volt valahol ott így a növénynek a vége, most meg már ilyen szinten tovább futottunk, úgyhogy én nem tudom, hogy mit csinálok vele, mit nem csinálok vele, de ez brutális mennyiségben nő és fut ez a növény, úgyhogy ő belőle szerintem a leghamarabb ilyen hatalmas moszpor. És itt látom, hogy van is ilyen bővítménye ezeknek a műanyag cuccoknak, úgyhogy mindenféleképpen ilyet akarok venni, és majd idővel át akarok állni ezekre a moszpólokra. Ugyanis ott már kezd ugye kialakulni a mini gyökérzete, ami majd így bele fog mászni a moszpólunkba. Viszont neki a vize, vagy a talaja, az szerintem teljesen jó, még egy picit nedves, ami pont jó neki, úgyhogy én úgy vagyok vele, hogy ő egyelőre szerintem így maradhat. Következő, az ez a nagyon gyönyörűséges szépség. Ezt a levelet innen kiszedjük. Ez nekünk nem kell ide. Viszont ez állandóan hozza a leveleit, így gyönyörűséges egyébként az egész növény. Fogalmam sincs milyen fajta, ha valaki tudja, ezt is megírhatja kommentben. Jelenleg itt is hoz egy új levelet, akkor ő is itt hátul szintén egy új levél lesz. Ő megállás nélkül, mióta hazahoztam egy hónapja körülbelül, hanem több, megállás nélkül csak hozza a levelecskéit, úgyhogy egy gyönyörűséges növény, és mindenkinek tudom ajánlani. Őt bevallom, nem ültettem át azóta, mióta hazahoztam, nem is tervezem, mert nem akarom megszakítani ezt a gyönyörűséges folyamatot, úgyhogy ő így marad. Majd ha látom, hogy elkezdene haldokolni vagy valami, akkor át fogom ültetni, de addig teljesen tökéletes neki ez a talaj szerintem. Kezdtünk a fő állványunkhoz, amin a legtöbb növényünk van. Hopp, itt az egyik cica megtalálta a madzagot. Nos, rajta leginkább fotózók vannak egyébként, illetve itt fent páfrányok, amiket próbáltam megmenteni. Fogalmam sincs, hogy milyen állapotban vannak, mindjárt megnézzük őket, remélem sikerült, ha nem, akkor sajnos ez van. Itt az ablakban, itt vannak a gyökeresztetéseim is, ezek félig meddig kísérletek, félig meddig direkt vannak, ezeket majd mindjárt elmondom. Itt van még egy hatalmas potoz, őt most vágtam darabjára, és gyökeresztettem ki egyébként, úgyhogy őt is majd mindjárt mutatom, illetve ott van még szintén egy Monstera Deliciosa. Ő itt egy Peace Lily, aminek most itt az egyik virága meg is halt, őt majd meg kell jobban nézni pontosan, de egyébként szerintem teljesen jó állapotban van, őt nem kell meglocsolni, neki nagyon jó a
Itt az egyik levél meg virág ki is jött, ő el szokta hagyni a virágait, ez teljesen normális folyamat, őket már mindjárt kiszedegetjük. Ő itt mellette pontosan nem tudom milyen fajta növény, az a baj, hogy a nevekben még nem vagyok olyan jó, meg kell néznem, viszont ő eddig egy hatalmas kihívás, tehát hogy nagyon-nagyon szenvedünk egymással, próbálunk barátkozni. Őt szerintem meg fogom egy picit locsolni, tényleg nem sokat, csak kapjon valamennyit. És ezeket itt szerintem itt tövestől innen levágom, mert semmi értelme, hogy itt legyen. Úgyhogy őt mindjárt megcsináljuk. Ők ugye fotózók, ők szokás szerint kutya bajuk, élnek, virulnak. Ez a kis tünemény, nem fogom kiejteni, oda van ráírva, hogy micsoda. Nagyon megijedtem tőle az én ügy, és mindenkinél, akinél láttam róla a videókat, azt mondták, hogy kínszenvedés a legrosszabb növény, és pippak meghal. Én nem tudom, nem ültettem át, direkt teljesen jól el van, direkt itt van a párologtató alatt, ugyanis ő neki hatalmas páraigénye van. Ennyi. Mi egyébként ilyen sneak peek, az, hogy tele van ásványokkal, az egész állvány egyébként mindenhol, ezek rendes eredeti ásványkövek. Az energia átáramlás miatt egyébként csak, plusz szerintem nagyon jól is néznek itt ki, úgy igazából növények miatt, hogy kapjanak belőlük is bőven energiát, csak ezért vannak itt. Szintén fotóz, ő szintén itt hozza a kis levelecskét, ő is mászik, itt vannak fent ugye csak a páfrányok. Ő, ez a kis tünemény itt, megcsúcsálta a cica, pedig egyébként nagyon-nagyon szép volt. Most azóta remélem kicsit helyreállunk majd, és hozza még a levelecskét, meg ilyenek. Őt is meg kell locsolni. Illetve itt vízben van gyökeresztetve, szintén egy újabb fotóz. Ő valamiért vízben nagyon nagy lassan nő, tehát én mindenféleképpen a táptalajt ajánlom a fotózókhoz. Vízben nagyon-nagyon lassan nő, szerintem ez az első, ez a 2 levele, ami 3 hónap alatt kijött, úgyhogy mindenféleképpen azt ajánlom inkább földbe. De olyan jól nézett ki ez a váz, hogy muszáj volt valamit beletennem. És akkor ő a egyik legújabb szerzemény, ő az egyik, amit itt mindenféleképpen át kell majd ültetni, és nagyon kín van a gyökérzete. Ezt majd hétvégén megcsináljuk. Na ez az, rá sincsen írva semmi konkrétan, tehát annyi, hogy zöld mix, pontosan fogalmam sincs, azt látom, hogy nyíllevelei vannak, tehát ezért is hoztam el, mert nagyon különleges növény. Szóval halványilag gőzöm sincs, hogy ő micsoda, kicsoda, kinek a fia, anyja, viszont neki a talaja az teljesen jó. A legújabb szerzeményem az ő, alig vártam már, hogy legyen egy ilyenem, és olyan jó áron szereztem be, hogy a fülemnek nem akartam hinni, mikor közölték, hogy mennyibe kerül, ugyanis 2500 forintért hoztam el. Őt is mindenféleképpen át kell ültetni, ugyanis egyben kijött így a... Na igen, ezért őt átültetjük. Őt is majd egyszerre akarom mindenkit átültetni, nem akarok ennyiszer kost csinálni. Nos, itt már nagyjából mindenkit meglocsoltam. Itt ezt a Peace Lilit megküldöm még egyszer. Majd rendesen ki kell venni olyan a húha, lehet ma fogsz lenni. Ki kell venni, és meg kell nézni, hogy pontosan mi van vele. Ő egyébként egy Calathea volt, aki totál meghalt, de teljes mértékben meghalt, és elkezdett ilyen mini szárakat hozni a talajból random, és azokat kiszedtem, magát a Calatheát már kidobtam, mert annyira meghalt, és most itt tartunk. Tehát én nem tudom, mi történik, őt most így a nulláról hoztam vissza az életbe konkrétan. Gyors leveszem onnan fentről a páfrányokat, és akkor őket is belerakom a locsoltató tájukba. És a páfrányokat egyszerre szoktam egy ilyen teljes nagy tálon meglocsolni. Egyébként attól függetlenül még egész szép zöldek, tehát pontosan nem tudom, hogy most velük mi a helyzet, viszont nagyon szárazak, azt tudom.
Neki jó, még egy jó nagy adagot, ő nagyon szomjas szokott lenni, azok is még vizet. Ő ugye itt van neki, vizesnek tűnik a talaja, de egyáltalán nem az, és itt van, amit az előző videóban mondtam, hogy miért jók ezek a átlátszó nursery potok. Mutatom. Ezért. Teljesen jól végignézhető volt, hogy van meglocsolva a növény, és mutatom neki az új kis levelét. Ő kérlek szépen itt jön ki nekünk, és már nagyon szépen feszesedik is be. Nagyon-nagyon várom már, hogy kinyíljon. Őt egyébként a legelsőből ültettem szét, amit az előző videóban láthattatok. Van most egy nagy Monstera Deliciosa, azt ültettük át. Ott van egy pici ilyen része magának a növénynek, ami külön válik, és azt ugye összekötöztem egybe. Na, az ugyanez a szituáció volt, ami ő, mert ő egyébként abból van. Ott is ugyanez volt, hogy észrevettem, hogy az ott csomósodik még egy pont, és totál külön van az a növény. Szétültettem őket, és most ő is egy ilyen hatalmas növény lett, és ugye majd legközelebb is azzal azt fogjuk csinálni, ugyanis azt le akarom onnan szedni, és ott is külön monsterát akarok csinálni. Illetve ezek is itt monsterák, szóval ők is itt monsterák, ő az egyik, őt most húztam ki, fogalmam sincs már melyikben. Ő is egy hatalmas monstera, ő neki a gyökérzete gyönyörűségesen látszódik. Őt is már lassan el lehet kezdeni ültetni. Viszont ez a tél, ez nagyon nem tetszik nekik, hát megőrülök, hogy mindegyik meg van égve, azt nem is sütanak. Na mindegy. Ő pedig ugye belőle lett, ő az ő kis kölke, ő egy potóz, ő vele még nagyon nem történik semmi, majd fog, nem tudom. És ők is így gyökeresztetések, ő volt a kalapja, aki ugye meghalt, hát belőle nem hiszem, hogy nagyon lesz bármi is. Ide. Nem tudom, egyelőre még ott hagyjuk, aztán majd lesz valami. Ő totál meghalt, ő nem tudom mi volt, ki is vesszük. Itt van egy ilyen kis levélke. Ő nem tudom, hogy nem, ő se. Ő egy futó növény, ő egyébként el is felejtettem őket mutatni. Ott van fent egy, és ott van fent kettő. Őket nem locsolom, mert szerintem őket most locsoltam meg egy hetekőből, úgyhogy ők ott maradnak, viszont ő nagyon-nagyon sok pici babalevelet hoz, ahogy láthatjátok. Ott is van 3, itt is van 2, úgyhogy nagyon sokat hoz. Ő belőle hullott le, úgyhogy őt próbálom gyökeresztetni. Remélem, hogy sikerülni fog, aztán majd kiderül. Nem tudom, illetve ami itt van még, az micsoda? Szintén egy monsterra! De nézzétek, hogy gyönyörű gyökérzete lett, úgyhogy őt is majd, ha eljut erre a szintre, szerintem majd akkor fogom elkezdeni átültetni. Úgyhogy őt most egyelőre ide bőven visszatesszük, ahogy ezt akkor különlenek, itt most lett egy kis helye. Illetve, ez mi? Szerintem ők is monsterák, de totál meg vannak égve, úgyhogy ők nem tudom, meddig fogják húzni, gyökérzetet sem nagyon látok még. És ő meg úgy beesett oda, ő nem tudom mi, de van egy tippem, hogy monsterra. Kicsit monsterra függő vagyok, semmi baj. Úgyhogy őket én oda így visszarakom, aztán majd lesz olyan, szóval feltöltöm a vízüket egy kicsit, főleg ezzel a ugye zöldnövényes tápoltatossal, és igazából a locsolásunk ennyi volt. Köszönöm, hogy itt voltatok velem, és locsolhattunk együtt, és legközelebb pedig akkor ültetünk azt a csomó növényt, amit említettem a videóban. Sziasztok!